Sziasztok! Ez itt a legújabb sorozatunk, a Dekódold a DK-t. Miért és mit csinál a DK? Erre keressük a választ. A Demokratikus Koalíció Szociáldemokrata fordulatot ajánl Magyarországnak, erről beszél Gyurcsány Ferenc az évad nyitó beszédében. Hogy ez mi? A pártelnök elmondta, hogy a milliárdos elit Magyarországa helyett az emberek államát kell megteremteni, ahol újra ösztük a közös jövedelmet, a közös vagyont és a közös döntések befolyásolásának képességét. A szociáldemokrata ajánlatot a Haza vigyázz rád című írásban foglalta össze. Kiváló olvasmány. A DK elnöke az őszi parlamenti ülésszak első napján azt is egyértelművé tette, hogy Dobrev Klára tudja végrehajtani a szociáldemokrata fordulatot. Vannak, akik annyira nem örültek ennek. Ehhez új kormány kell. Szociáldemokrata kormány kell. Dobrev Klára kormánya. Ezzel szemben... Nem kellett sokat várni, hogy a DK szakpolitikusai egytől egyig a saját területükön mutassák meg, hogy miért van szükség a szociáldemokrata fordulatra. Mindenki így tett Varrú László energia- és rezsiügyi árnyékminisztertől, Varga Ferenc bér- és munkaügyi árnyékminiszterig, erről szóltak a DK-s felszólalások. Mi szociáldemokrataként azt mondjuk, fizessenek a milliárdosok, vállaljanak felelősséget az országért és a benne élő emberekért. Mi szociáldemokraták vagyunk, ezért csak olyan beruházásokat fogunk támogatni, ahol európai béreket garantálnak, és legalább 90%-ban magyar munkaerőt fognak fizetni. Csak így lehet Magyarország az emberek állama, ahol nem attól függ valakinek a sorsa, hogy milyen körülmények közé születik, és bárkinek legyen lehetősége a felemelkedésre. A mindenható vállalati profit helyett európai béreket és nyugdíjakat, a magánkórházak és magániskolák helyett erős állami egészségügyet és oktatást, a milliárdos elit kiszolgálása helyett pedig igazságos Magyarországot szeretnénk. Erre készül a Dobrev Klára vezette szociáldemokrata árnyékkormány. A DK őszi beindulása és a szociáldemokrata fordulatról szóló terve szemet szúrt az ellenzőknek is. Kiszeli Zoltán úgy fogalmazott, hogy az ellenzéki felszólalások közül messze Gyurcsány Ferencé volt a legemlékezetesebb. Egy erős szlogán talált ki a DK és elnöke, aki mantraszerűen ismételgette is ezt. A szociáldemokrata kormány elnevezése ráadásul rendkívül jól cseng itthon is, kvázi az európai jóléttel függ össze immár a Horthy korszak óta, nem csoda, hogy erre már Orbán Viktornak is reagálnia kellett. Az elemző hozzátette, hogy a kormányfő úgy érezheti, hogy egyedül a DK-t lehet veszélyesnek tekinteni, hiszen mégiscsak a legnagyobb ellenzéki pártról van szó. Ezt pedig valószínűleg nem csak az elemzők látják így, hanem az ellenzéki szavazók is, hiszen a DK csak a nyáron 2500 fővel növelte a tagjai számát. A frissen belépettek egyből meg is tapasztalhatták, hogy milyen a DK-hoz tartozni, hiszen a párt szeptemberben országszerte 25 helyszínen tartott szeptemberi állisokat. Tehát összefoglalva, a DK láthatóan szociáldemokrata fordulatra készül az ellenzéki térfélen. Hogy ez mire lesz elég? A következő részben dekódoljuk.